Üdvözlünk mindenkit, sziasztok, én Csabinyó vagyok, és itt van velem Luppancs. Végre eljött Németországból haza, másfél év után, nem is csak 8 hónap. 8 hónap után, és úgy gondoltuk, hogy csinálunk egy olyan videót, amikor fölmegyünk különféle Minecraft szerverekre, illetve legalábbis egyre biztosan, úgyhogy akkor most teljesen tetszőlegesen válaszunk egy szervert. Kacsa Fakov írja: üdv emberek, bemutatnám egy kis szövegrészlettel a várva várt szervert. Magyarország és talán a létező környékek legnagyobb szerver lesz. Környék van erre, baszdmeg. De ez miért kérdezte meg, hogy a neve nem? A neve nem más, Gabi, megkérdezem tőled. A neve nem más, mint az Alakcraft? Hát csak. Értem, jó. Ez nem egy egyszerű szerver lesz. Egyediségünket modpakkokban fejlesztik. Kik? Egyediségüket módpakkokban fejlesztik. Egyediségüket. Kinek az egyediségi? Nem tudom, de azt írja. Tökéletes szervert készítenek. De ajaj, kik? Ajaj. Na mindegy. A szerver stílusa nem más lesz, mint az RP, a való élet. A roleplay meg a való élet között. Nem. Ugye, hogy nem. Különbség azért van. Van, szerintem is. Szóval a klienst itt tudjátok megnézni, még nem letölthető. De akkor minek teszed be a linket? Mi a faszlak linkel, bazd meg? Bla bla bla. Nem is szeretnék többet magyarázkódni. Magyarázkódni. Szerintem ezt ne is olvassuk tovább. Ez ennyi volt. Lifecraft. Ezt néztük egyébként, ezt a Lifecraftot. Nem reklám véget, de ez tényleg egy olyan szerver, amire azt mondjuk, hogy van benne. Szóval ebbe a szerverben van fantázia. Ez tényleg olyan, hogy az ember úgy fölmenne, és úgy hosszabb ideig, talán hosszabb ideig is játszana vele. Sziasztok, egy Minecraft szervert szeretnék nektek bemutatni, melynek neve PC Craft. A számítógépet tehát összerak. A szerver egy survival szerver, melyen ezek a dolgok találhatók. Plot me. Slippy, üdv Minecraft gamerek. Be szeretnék. Kedvenc szópárosításom. Nem az, hogy szeretnék bemutatni, be szeretnék. Szóval írni a senki nem tud. Szeretnék nektek bemutatni. Nekem. Na tehát, üdv Minecraft gamerek, beszeretnék neketek... Imádom. Jó, neketek mutatni egy igen jól megszervezett, összerakott, jó hostingnál lévő szervert. A szerver neve Diecraft. A szerveren található telek szóközrendszer. A szóköz fontos, mert ez nem telekrendszer, ez telek szóközrendszer. De az lehet Diecraft is, azért a németeseknek is egy kicsit. Ja tényleg, hogy Daskraft. Daskraft. Mi úgy hangzik? Daskraft. Ott tényleg izé lenne, diktatúra. Ott lenne. Na, petrendszer külön írva, természetesen rangrendszer. Megint csak külön írva, három van egyelőre. Fatelep, farm, szabad, bánya, fej, szóközrendszer, saját team spec. Tényleg spec. Team spec. Te most spékel, vagy valami kaja, nem? És külön kiépített PvP arena, ahol a játékosos... Ahol a játékosos összemérhetik, külön írva természetesen erejük, nem erejüket, erejük, egyenelőre 20 slotos, ami bővül. Ja, slottos, bocsánat, elnézést. Már helyesen olvastam a helytelent. Szabajazd, telek. Mi az a szabajazd? Szabajazd. Gondolom szabályzat akar lenni, csak írni nem tudnak. A konfigosaink igen jól megépítették, és összerakták a szervert. Konfigusaink. Konfigus. Konfigus Pilátus. Tudod? Na igen. Konfusok, igen. És akkor az IP természetesen ötször egymás után beírva, mert legalább egyszer nem elég. Jó, a Ctrl-V működött. A Ctrl-V az működött. MFR Craft. Jaj, ez a kedvencünk. Szia, bocsi a zavarásért. Semmi gond, épp már ráérünk. Beszeretnének ők is mutatni. Igen, és de beszeretnék mutatni egy szervert. Tehát nem szeretnék bemutatni, mindegy, ne menjünk megint bele. Meguntad, hogy mindegyik szerver egyhangú? Akkor itt a megoldás. MFR Craft. IP jó verzió. 1.7.2-től 1.7.5-ig. Azt hogy csináltátok? Kompatibilis. Jó, nem 1.4.7-től 1.7.5-ig. Na mindegy. A szerver Survivor játékmódú, playerek per mobok ölésért pénzt kapsz. A szerveren van vadon, illetve telekrendszer is. A fatelepen minden fa megtalálható, és a bányában ércek vannak. Milyen jó bánya az, ahol ércek vannak? Most gondoljatok egy bányát, ahol mész és semmit nem találsz. Ez úgy van érc, hogy is mondtad Gabi, hogy minden. Hogy mész, és akkor bányában ércek vannak, hogy
ja, mész előre, és akkor mit szén, smaragd, szén, gyémánt, szén, vöröskő, mit, hogy csak ezt ütött ki, vagy ez mi ez, hogy miért kell ezt kihangsúlyozni? Nem tudom, hát úgy látszik, hogy ez egy ilyen, nem tudom, érdekes, érdekes bánya, mindegy. Kedves adminok, staffok. Na ez az, amik mi nem vagyunk. Mi nem vagyunk kedvesek. Én. Van 45 warp, per warp vadon, per warp memefer hotel. Mondjuk érdemes lenne megnézni, kíváncsi lennék, hogy ez a 45 warp mi, tehát nekünk... Megnézzük majd? Ja, fölmenjünk? Tehát nekünk, tehát adminoknak nincs 45 warpunk a szerveren. Egyáltalán, fölösleges. Tehát ezek hova faszomba raktak? Hova mennetetek állandóan? Sziasztok! Be szeretném, legalább nem egy beírva, igaz, hogy még most is rossz. De legalább a nagy betűk megvannak. Mindenhol nagy betűkből. S, M, mindenhol nagy betűvel kezdődik a szó. De miért? Magyarul miért? Nem kell összeolvasni, nem olyan szójáték. Nem tudom. Be szeretném mutatni a Craftcraft. Tudni valók a szerverről. A rosszakat jail-lel jutalmazzuk. Jajdal. Például káromkodás, anyukák színű. Anyukák színű. Anyukák. De aranyos. Aranyos egyébként, igen. És megint ötször beírva ugyanaz az IP. Ennek milyen kihívás van egy ilyen szeretet? Nem az, hogy elmész kajáért, ha érde, hanem hogy szanaszét varpolod magad és leülöd, azt... Igen, tehát ebben nincs kihívás. Az ember fölmegy, elmegy, elvarpol az állatfalra például. Ja. Szeret magának annyi kaját, amennyit nem szégyen, tehát minimális semmit meg se kell küzdeni érte. Semmiért meg nem kell küzdeni. Ennek mi értelme? Tapasztalatom szerint azért így is sokan hamar megunják a játékot, főleg a gyakorlottabb playerek, akik már gyorsabban összeszedik a cuccokat. Most akik ennyire készen kezükhöz kapnak mindent, azok fölmennek három napot játszani. Tehát ezért nem értem az ilyen szervereket. Igen, igen, igen. Tehát nem jó, hogyha mindent megkap a játékos, mert megunja a szervert, és elmegy. És keres egy másikat, ahol talán tovább fog játszani, mert több a kihívás. Szereted a moddolt Minecraftot? Nem! LOL! Nem. Egyszerre! Fő admin Hakudusi. Hakudusi. De ezt miért kell egy... Igen, Tulaj Zoltana. Minek kell egy hirdetésbe kiírni azt, hogy ki a tulaj, vagy ki a fő admin? Ki nem szarja le? Most nem? Hát most én szervet keresek. Akkor nem azt fogod nézni, hogy hogy hívják a tulajt. Pont leszarom, pont leszarod. Ki a tulaj. Hát egyértelmű. Ki az. Nem, hát persze, hogy nem. Na ez a másik, amit olvastunk. Sziasztok! Bizonyára mindenkinek volt már szervere. Szerintem mindenkinek volt már szervere. A 9 éves keresztránynak még nem volt, de már tervezzük, hogy veszünk neki egy szervert. Hát ezt én tőlem kapjam majd karácsonyra. Bizonyára mindenkinek volt már szervere. Nos, akinek még nem volt, annak itt az idő, hogy legyen. Ez saját szerverünk. Fölmenjünk a saját szerverünk. Wow, na, nézzük csak. Menjünk föl és kérjünk egyből tulajrangot. Hát ők ígérték, hogy a saját szerverünk lesz. Hát akkor kérjünk. Pár napon belül megnyílt a Free Game szerver, amit én fogok üzemeltetni. Én. Nem. Ki? Hol van ez pár napon belül? A második sor. Ja, megnyit. Megnyit. Megnyit a Free Game szerver, amit én fogok üzemeltetni. Én. Ki az én? Na mindegy. Itt a lehetőség, nyílik ingyen szerver igénylésre. Jó, cucc. Remélem, hogy mindenkinek tetszeni fog. Ne felejtsétek el, hogy pár nap is üzemelni fogunk egy biztonságos webadmin rendszerrel saját én készítette. Mindenhol én. Az, mi ez? Megalománia pova. Addig is friss hírekért menj rá a Facebook oldalunkra, kattints a tetszik gombra, és menj arra, hogy értesítéseket kérek. Minden eszközt megragadnak, hogy reklámozzák magukat. Bizonyára mindenkinek volt már szervere. Most kajak ugyanazt, ezért megismételte, háromszor megismételte, és még kétszer megismételte ugyanazt a szöveget? Ez, ja. Minek? Amúgy én arra lennék kíváncsi, hogy a Facebook oldalt vajon ő készítette? Vagyis én. Igen, igen, lehet, hogy Mark Zuckerberg. Mit akarsz? Na ez a másik. Sziasztok! Én RC-ben vagyok, a Realmcraft fő tulajdonosa. Egy játékos, aki szerverkel és pont leszarja. Na mindegy. Ugye a szerver már 2 hónapja nem megy. Ne megy, hanem 2. Most se azért jöttem fel ide, úgy... Mi van? Most se azért jöttem fel ide, úgy kinyitott újra, hanem hogy... Bejelentsem, hogy konfigos és építész TGF-e. Mi a fasznak akar az konfigos, meg építészt egy olyan szerver, ami nem is megy? De meg ez az értelmetlen. Most azért jöttem fel ide, úgy kinyitott újra, hanem hogy bejelentsem, hogy konfigos és építész TGF.
Nem az, hogy TGF van, vagy lesz, nem, TGF, és itt le van zárva a mondat. Mindegy, minek jött föl, hiba volt. Jó, ezt nem is olvasjuk tovább, ez borzalom. Sziasztok, egy teljesen új és különleges szervert fogok most bemutatni. Abból áll, hogy egy óriási barlang rendszerben élsz, alapból van hadcsemetéd. A levegő mérgező, ha esik, úgyhogy a föld alatt kell élned. Jó játékot. És ennyi. Ja. Ott az IP nincs agyonvariálva, a lényeg pontosan benne van. Értelmesen le van írva, érthető, hogy miről szól a szerver, aki fölmegy, az nem fog azon panaszkodni, hogy hol a warp. Nem a fasz, nem. Mondjuk eddig fog, mert sajnos sok gyökér van, hogy warp, warp, nincs warp, fúj, szar szerver. Benne van minden, IP, kész, ennyi, nem is kell több. Ott van minden. Tök jó egyébként, de nem tudom, egy kis próbálom, azt csinálnak ilyen bemutató videót róla. Bocsi a zavarásért, ezt. Meg kell nézni ezt a szervert, jó? Gabi, megnézzük. Jó, az 1.7.2-től 1.7.5 mellett 1.8-on is működik már szerintem. Jó, hát akkor másoljunk IP-t. Ctrl-C. És szerver hozzáadása. Ez melyik volt? Az most... a bocsi a zavarásért. Jó, írva ugyan súligunk. Bocsi, ez az a neve. Gondoltam, hogy nem tudom leírni. Úgyhogy akkor mindjárt fölnézzünk rá. Na nézzük, mit tud az a kurvi bocsi craft. Na. Luppancs fog játszani egyébként. Na, be kéne regisztrálni. Üff, scooter. Na, akkor nézzük. Nézzük a kezdőpontot. Ubazd meg, táblák tönkeredek. Én már a helyes írási hibákat fogom figyelni. A spawnon velünk játszik, szóljon egy admi... Vagy mi is? Ja, SIM... Sam... Sampon... Survivor admin multiplayer. Mindegy. Jó, az ugyanaz. Samp. Kezdő felszerelés. Na nézzük, ott a kezdő felszerelés. Én hát a kapok még többet. Na most az van, hogy megint kezdő felszerelés. Minek? Egy Survivor játékmód. Akkor meg kell csinálni a tesztet. Na menjünk a tesztre. Jó, várj, azt mondta, hogy valami bombot kell nyomni, nem? Oda. Per-warp teszt. De várj, van fel. Csábú. Admin mondja, mi a faszért építesz MRT. Szép admin, mi a faszért építesz. Gratulálok. Téged bannolnálok, te gyökér. Na mindegy. Melyik van helyesen legjobb? Helyes írás teszt, bazd meg. Tetszik. Micsoda? Tetszik a Shero. Mióta fut a Shero? Igen. Per, nem értek egyet a táblákon leírtakkal. Per. Tetszik a szerver. Mikor indult? Ez a helyes, Gabi. Ez a helyes. Nem, szerintem ez. Sok ember azt nyomná meg. Ilyen adminok után te mit vársz? Ja. Na mindegy, bepróbálkozok. Hát, ha nem olyan tankmannak a pályája, hallod, hogy... megöl, ja. Megnyom magamot, megöl. Szíthatod? Hát ezeket? No, na. Mi volt a kérdés? Szíthatod-e az adminokat? Szíthatod őket nyugodtan, büntetlenül. Micsoda érdekes kérdés. Kíváncsi vagyok, mi történik, hogyha visszadom, csak próbaképpen. Na. Admin szidásért kikés banna jutalmat. Ennyi volt a teszt, gyerekek, menjünk föl. Na, vissza. És nem vagyunk kibannolva. Szíthatod őket, viszont számolnod kell a büntetéssel. Vicces, hogy a játékos nem káromkodhat, de az admin kapásból ilyeneket ír, hogy mi a faszért. Ennyi. Tehát no comment. Ja, kérdéssel kéne olvasni. Igen, olvasod a kérdést. Szabad rombolni a szerveren? De ezt honnan tudjam? Ez hogy szabad, ha nem szabadna, leszarnám. Hát mondjuk, ja. Leszarnám? És az irányra? Ez komoly szerver. Komoly szerver, igen. Várján. Nem szabad rombolni, ez a legfontosabb szabály. Faszért van is az a... Nem én vagyok tök érdekes, nem tudom. Nagyon igényes szerver, itt akárki úgy kerülködik, ahol jól esik neki. Szép társaság, hányan vannak, fölnézzük már meg. Ja, halló. Bocsánat, négy ember. Jó? Nem szabad rombolni, ez a legfontosabb szabály. Szabad szidni a szervert? És igazán nem a szervert akarom szidni, de a dizájnra nem annyira gyúrtak rá a srácok. De hogy nem, hát hülye vagy, ez a két fák jött, milyen faszán mutat. Ja, igen. Na, nyomd meg azt a gombot. Amúgy, mert fiatalod mindig a jobb oldali helyes válasz? Tényleg, mindig a jobb oldali. Nem szabad, ha kéreged büntetést kap, tényleg. Mindig a jobb oldali a helyes válasz. Ha újonc vagy, kattints a tagrangra, tagrangos táblára is, meg még mire. Tagrang, meg ott van már jutalom, egy darab diablok. És Kaja diablokhoz fog... És tényleg ott. Kaja diablokot ad, és akkor mi a kihívás? Tehát... Hát idáig eljutni. Igen, mindig a jobb, jobb kész szabály, Gabi. ez még azért oda basz. Diablokot 6 óránként veheted fel. Ez most komoly. Nem baj, négyen vagyunk fönt. Na, innen... Tehát alakítsunk valami... klánt. Na, megkaptuk a tagrangot, hogy erre itt már jártunk. Segít minden infót, faszarom. Nézd meg a warpokat, per warp, biztos tele lesz warpa, figyelj. Warp. 44 warp.
adminok, bolt, bánya, börtön, Dove úr. Nézzünk dizájnt, mondjuk nézzük meg a börtönt. Nézzük meg a börtönt. Üdv a börtönben, szavasz. Húha. Hát ezt egy bebaszott másnapos éjjel is megcsinálom. Tehát ne fikázzuk azért. Ó, nem, ez egy ilyen kinyitható börtön. Nem merek bemenni, mert lehet, hogy belülről nem lehet. Ja, de mondjuk ki tudok warpolni. Hát tényleg, nézd, akkor tudsz innen warpolni? Warp akármi. Valamik voltak. Adminok, na nézzük meg az adminokat. Jó, mindegy. Kattintjuk gombra. Van egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét. Konza én. Unitext. Csak miért a Unitext? Csak tebak. Azok mi? Azok mit moderátorok lennének? Gondolom, hogy az. Vagy csak simán a következő sorban nem fér volna ki, vagy nem tudom. Na jó, mindegy, menjünk tovább. Teleport a kincsekhez. Nézzük meg. Megyek. Három láda van elrejtve, sok sikert. Ilyen kőásóért kattint. Ilyen ingyen kőásóért kattints ide. Mi az? Hát de van vasásunk. Disposal kuka. Micsoda? Nem. Ne a kreások ássák ki. És ezt te hogy szabályozod? Mondjuk levenni a zónáról. De várj, mit ne ássak ki? Mit ne ássanak ki a kreások? Ja, hogy ez már... Ja, oké, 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 oké. Itt kíváncsi vagyok, hogy... Nagyon jó. Gabi, kaptál földet, hát ott fölvettél párat. Ah! Ez Lupinak a... Lupin kaszája! Itt van, itt van! Jó, van egy, bassza meg. De kár, hogy nem vettem észre. Jó. Látom, hogy troll adminok vannak. Köcsög geci, hát mondjuk, lehet, hogy mi van az messze tőle. Nem baj, nem írom be, nem szidom az adminokat. Nem, admin nem szidom, tehát... Dehogy is, ez egy nagyon jó admin. Hát, megnézzük, milyen a fatele. Most itt leginkább a dizájnt nézzük egyébként, mert... Mert az itt van. Hát... szó-szó, eléggé necces. Másik irány. Itt csak négyféle fa van, ha jól látjuk. Pedig a... Nem, 60 amúgy. Amúgy 60. Hát az 1-7-2-ben már 6 féle fa van. De ez ilyen szuper kompatibilis. Ez a nosztalgia a fatelep. Ah, idéglenes fatelep, ha elfogyott a faszói. Jó. Kinek? A táblának? Az adminnak. Nether. Dave úr! Hello! Mi a fasznak a Netherbe warp? MFR Hotel. Arra kíváncsi vagyok, mert láttam egy hotelt egy egyik szerveren. Hát valami borzalmasan nézett ki. Ne! Micsoda dizájnos épület, hallod? Keralis megnyalná még a könyökét is. Azt tuti. Hallod, és ne blot mi, fúj! Ez undorít. És ez... Ez World Edit, bazd meg. Ez mi World Edit-tel? World Edit-tel ez egy 15 perces munka. Milyen 15 perc? Hát ha nem értesz hozzá. Ja, tényleg, bocsánat. Ott egy Enderman fej. Az aranyos. Az aranyos. Inkább olyan, mint egy macska. Én Garfield Enderman. Menjünk be a hotelba, nézzük meg a belső dizájnt. Az tuti, tuti cuki lesz. Na nézzük, hát erre nagyon kíváncsi leszek. Na nézzük, mi van kiírva a táblákra. Ötcsillagos. Ötcsillagos MFR luxus. Hát ez luxus hotel. Hát attól függ, itt mire adnak csillagot. Én be se tudok menni. A hotel zárva, akkor nézzük más warpot. Na várj, ma majdnem bement, a hússal ma majdnem be lehet menni. Bebogolsz, aztán kibannolna. Ma majdnem néztem egy GC-t. Hát lehet jobban jártak volna valami playerrel építetik meg ezt a hotelt. Mondjuk sós makaroni. Például. Emlészel a hotelre, milyen rohadt szépet épített? Az jó. Riút nem adjuk kölcsön. Riút nem adjuk. Mi az a pókhálós őrület, úristen? Messziről valami fasz a modern épületnek tűnt. Itt akik a pók. Mi? Bazd már ki cseket. Itt trollkodik. Hát igen, ezek után úgy látom a... Itt a Jack szétbassza a börtön. Milyen börtön az, ami nincs levédve? Ki az a Jack? Mit én baszom? Te basztad. Az adminok szépen beszélnek. Gratulálok. Hány éves lesz? 12 öcsém. Nem tudom, milyen szép helyesen. Nagy betűvel kezdi, pont a végére. Ja, már csak intelligencia kéne mellé. Jár. Na, nézzünk warpot, Gabi, mert ezek borzalmasan ott, mert ez undorító. Megnézzük a vasutat? Ah, hogy a viharban? Na, nézzük warp vasút. Na, az a kritikus az úgyis. Anyád! Ez Vasislós. Valami tábla van, Gabi, kiírva. Mindjárt. Ez egy vasút, kérem szépen. Kusztustalan, bazd. Na, mi van kiírva? Ingen mind art.
kattints rá, kapunk Minecraft-ot. Ne hussal. Nekem sok kell. Ja, lol. Én rohadtul menni fogok. Na nézzük, hova visz a masina. De ez a vöröskő, ez valami borzalmas. Gombám. Igen, ez a vöröskő, ez nagyon csúnya. Ez borzalmas. Ez nagyon... Meg ezek a sarkos fordulás ember bezavar a képbe. Anyád! Igen. Hát Gabikám, vasutat építeni tudni kell. Köhöm. De nem tényleg, hát a sarkoknál ugye alap, hogy kiszedjük a követ, nem ne alap, ragadjunk be. Látod, hogy nem alap. Hát nem alap, itt nem. De jó hosszú vasut viszont. Hát... Nézd, fákon, fák lombján átmennünk egy tök alap. Ott megy, ott van. Nagyon aranyos volt, az viszont aranyos volt. Tetszett, igen. Igen. Na, vigyázz, Gabi, lába, ki ne ugol, mert meghalsz. Azt hittem, hogy ez vezet valami értelmes helyet, vagy valami megálló, vagy... Már ki a végén. Hova jutsz? Eljutsz egy másik ilyenhez. Vagy ugyanoda. Vagy ugyanoda, nem. Valahol hátulra. Hát lehet, hogy föntről esel majd be a kezdőre, mármint ahonnan indult a vasút, a vállomásra. Figyelj, és beesel a kezdőre. Fogadjunk. És mondtam, hogy ez nem az. Szállj már ki. Várj, lehet, hogy elgurulok valahova? Nem, picsába. Nem, ide beestél, azt ennyi. Finish. Nem tudom kiolvasni. Még egy menet klik. Nem, Isten őriz. Köszönjük szépen, elég volt. Világok harca. Kíváncsi, hogy mi az Isten lehet ez. Valami minigame, vagy valami ilyesmi. Nem tudom. Egyszer régen létezett, el ne hitt, hogy végigolvasom. Milyen táblák vannak ott, nézd már. Ez tök jó. Az ott fönt, Gabi, ez nem egy felkiírás. Ja. Milyen zsír, ez viszont tetszik. Ó. Oh. Ez érdekes, de nem rossz egyébként, ez tetszik. Most szerinted dizájnban ez hol van? Hát nem, de van védve. Dizájnban, hát ez nulla, hát ez mi? Semmi dizájn, gyerekek, hát dizájn, látványosság, kinézet. Leestél? Hát most valahol vagy. Ott egy nyomólap. És hol vagy? Pasz, mert meg ilyet. gondolom valami raty XP gyűjtőhely, vagy mit tudom én, vagy valami... Hogy nem tudom. Ingyen aranyrög, ingyen rohadt hús. Város! Van város! Város! Azt tudod, mi lesz? Plot World? Na, biztos nem. Nincs ilyen warp. Miért? Warps. Ja, mert város, bocsás. Nem, az meg warpsot írtál. Ja. Invalid warp. Jól írtad, Ali? World, invalid world? Ja. Megnézzük, hogy mi a vadon. Ez a vadon. A vadon innen indul, nézzük meg a termet is. Vadon. Ez minden irányban vadon. Elindulunk egy ilyen kis hókuckóból, ami ez itt a régi spawn. És amit látom, direkt ilyen jégtüskés bajomba tették. Legalább jó. Ez fasza. Ez annyira tetszik az a bajom amúgy. Amúgy, ja, jó. Megnézem, itt belül mi van, ha be lehet menni. Á, nem. Á, le van védve. Na, ügyesek. Legalább a levédés. Közvetítés. Illuminati. Hú, a mindent látósz. Nem lehet ebbe az épületbe bemenni? Pedig még lehet, hogy néz már valami. Igen, igen. Ki is nézne. Igen. Egyetlen épület, ami kinézne valahogy, abban nem lehet bemenni, bazd meg. Bazd meg, bemennék, de nem mehetek, bazd meg. Egér a nézed. Köszönjük már ezt a zavajárás neked. Juhú! Come on! Ez visz valahova. Hogy a kajám nem baj, tele vagyok hússal, mert varpolgattam. Semmi dolgom. Na, lesz itt valami... Itt egy épület, színes üveg volt a tetején. Vagyunk. Üdvözöllek a farmon. A pincében ellenséges mobok vannak. Tereda! Babi néni! Jaj, nem tud följönni. Akkor... Szóval itt a farm. Itt van gombatehén. És felülről kell bemenni? Aha. Spawner. Hátán tök igényes, szép. Ingyen kaja! Így van. Olyan Survivor szerver, ahol meg se kell küzdened a túlélésért. Tehát mitől Survivor? Akkor ennyivel tehetnék kreatívra is a szervert, mert nem azért. Nem az, hanem a Survivor mit jelent? Túlélni, túlélés. Igaz? De az miért túlélés, hogy beírok egy parancsot és már is van kajám? Mert ez körülbelül az. Csirkék, minden jó. Nézzünk, warps. Warp Z. Hát ez meg... Ja.
A 14 dolcsit kaptam a Skeleton megjelésére. Wow. Fászó kérés, fakadt kérés, ezek jó ezek a kiírások. Ja, ja. Ez viszont tényleg, ez egy jó dolog. Ez tetszik. Azért nem tudom, Gabi, mindig van értelme olyan szervere fölmenni, ami olyan, amilyen. Bár ez nem tudom, hogy ez így átlátszik, ez így zavaró. Lehet, hogy beállítás kérdése. Nem tudom, nem ismerem egyáltalán, szóval erről. Champ szerverünk adataiért. Na, akkor nézzük a Champot. Na, bolt, nézzük meg, milyen a bolt, tényleg bolt rendszer. Nézzük, kíváncsi vagyok, hogy mennyire van kidolgozó bolt. Biztos nagyon. Várját, nézzük egy ilyen felét. A TPS 15, 14. Mindig legyen, ha látom. Ott van fönn, Gabi, legfőcső sor. Az FPS. A TPS, te mit akarsz nézni? Csak te már megszokásból TPS-t mondtál. Te mondtál TPS-t. Nem. De, te mondtál, nem, Gabi, TPS-t mondtál. Akkor hülye vagyok, ne szarom. Ez FPS-t én mondtam. Na mindegy. Na mindegy, kezdjük lentről. Mint fogja. A Z-módos levédés. Ne trollkodd már szét, Gabi. Szólj adminak, hogy ki lehet ütni. Kérdez, hogy TPS-en ide. Admin úr! Krea. Van fent kettő darab admin. Két adminunk van, és négy játékos van fent velünk együtt. Hát ez a nagybetű a baj. Ezeket nagyon tisztelni kell, ezek láttad, hogy ezek tiszteletre méltó emberek. Igen, úgy kezdődik, hogy a fasz, milyen eszétek be, mondjad. Hoppá, eszközkeret. Kodoltam. Tudom, az a... N betűm, az az én N betűm. Azt mondja, me. Me. Nem kell belerakni. Hát nem én raktam bele, te istenverte idióta. Admin értelmes. GG. Hopp. Így. Ne. De hát ilyen gyökér. Na, itt össze tudnék állítani magamnak egy. Kérdezd meg tőle, hogy akkor... Hát ennyit, hogy akkor... Nem érdekli, az admin leszarja, hogy kiüthető. Akkor is ezt szeretett gyémánt szettet, ahogy nem. Gabi troll. Nem ilyenek vagyunk. Nem, amúgy. Elítélem az ilyen fajta játékmódot. Gyémántkard. Most kezdtük a játékot és van egy gyémántszetünk, mert az admin nem érdekli az, hogy ki lehet ütni a boltban az eszközkeretből a cuccokat. De most figyelj, hogy ilyen gyökerek, hogy hagyják, akkor... Na nézzünk tovább itt, mi van itten. Dave úr, megnézzük Dave urat. Nézzük meg Dave urat. Dave. Van kalózhajó! Nem mondod. Ott van kalózhajó, rövid ó betűkkel. Ez a kalózhajó. Na nézzünk dizájnt. Hajókat nagyon szépen lehet dizájnolni egyébként, nagyon részletesen. Hát, hogy nincs joga, most megnéztem volna távolról. Summa. Admin egy summa jelet, ez nagyon művelt, biztos. Nézzük meg ezt a hajót. Erre nagyon kíváncsiak vagyunk egyébként, mert nálunk nagyon szép hajókat tudnak építeni játékosok. Főleg a hajóépítő eventem, ugye? Ja. Kimerek jönni ide, most már teljes gyémánt szedbe vagyok, ugye? Ez a kalózhajó. Ez a kalózhajó. Hé, nézd csak. Mit? Megint utálni fogsz, Csabi. Nem már. Gabi, ne légy ilyen troll. És ezt nem lehet kiütni. A boltba ki lehet ütni az eszközkeretből a tárgyakat, de a kalózhajón nem. Hú, de fognak minket ezután a videó után, Gabi. Utálni? Vagy de fognak minket ezután a videó után utálni, igen. Ja, az lehet. De az nem baj. Hát... Volt nálunk annól egy hajóépítő event. Igen. Szerintem az a legjobb 40-ben nem fért volna. Nem, semmiképpen nem. És nem is vettek részt, csak 10. Annyian sem, mert aztán sokan abba hagyták. Örülsz te faszopó, mert működik a permok parancs. Ismerem parancsokat, szóval nyugi.
Jó szerver! Ez nem is admin. Hát de a másik, aki trollkodik vele. Na, leszarom, nem bírok. Ne is ír semmit, majd a videót megnézi. Ja, ilyen gyökerek, na mindegy. Ez egy olyan szerver, ahol nem kell a duplavét, gyakorlatilag alig kell nyomni a duplavét, mert mindent elérsz a warpokkal. 26 dollár egy zombi, Gabi. Az keleton sokkal olcsóbb volt. Az csak 12 vagy 14 volt. Ugye így valahogy? 13. 13? Igen, már 310, az anyád picsájá. Hum, vagy gyökér. Ja, ott jön szépen nyilvzik. Ó, warpoly. Ez kész. Hagyom. Volt valami érdekes, kilátó vagy mi volt, volt valami kilátó. Különcsök, hova lett kilátó. Admin szidásért. Hát, azt hiszem, ezután a videó után mi kapnánk kabant. Ja, kilátó. Kilátó. Kilátó? Kilátó. És a kilátóról mit látunk? Egy undorító plot meat. Ebben mi a szép? Minek tenni kilátót a plot meathoz? Amikor a anyád! Ott egy repülőgép, oda néz. Ne a repülőt nézd már. Horogkereszt! A szerveren horogkereszt! Szík, Heil! És ezt komolyan mondom... Van a repülő, ezt... ott, a célkereszt van. Oké, ez szép szerver. Azt hiszem ez... Ez ennyi. Az van, hogy megcsinálják ezt a videót, fölteszem YouTube-ra, minket fognak utálni, de valójában a szerver saját magát okolhatja azért, hogy milyen véleménye vagyunk róla, mert ez no comment. Azt sem fogja tudni, mi az. Azt mondja, vigyázz, Jacknek ne szólj, az buzi. Mondjuk lehet, hogy mondjuk tudják nézni a Wispet. Méne? Méne? Ez most a... Na, elrettem rakva. Anyád! Oda tették a izéhez. Ne! Hú, most kapjuk a bant. Hát ne haragudj, bazd meg, de ez... Tiltott jelképek. Gusztustalan, bazd meg. Ez meg egy szétcseszett. Áll lettem rakva a spawnra. És amúgy teleportálgatják a playereket. Ja, de várjál már, figyelj már. Aki írta nekem azt, hogy vigyázz Jackre, mert egy buzi, az ugyanúgy egy op elvileg, nem? Mert ha már piros a neve, gondolom belőle. Nyugodtan lehet, ha a jelekről van szó. Gutgemacht! Tiltott jelképek használata szabad. Igen, kérdezem meg, kíváncsiak mit ír. Történelmet minek takarni? Talán azért, mert tiltott, te idióta! És mert titeket minősít, ha ilyeneket engedtek. Igyekszek kibaszott kedves lenni. Látom. Egy cseten keresztül. Horogkeres, valós kalapács. Istenem, ezt nem hiszem el. Nem tudom, én nekem ezzel a ponton, ebből a szerveből kibaszott. Szerintem menjünk a faszba, jó? Hoppá. Admin szidásért mit vársz? Pusz itt a fejedre. Kibannolta, de mégis itt van, akkor értenek hozzá. Igen. Jó, na akkor. Jó, lépjünk ki a fenébe. Még úgy beírtam, hogy egy gyökerek. Hát ennyi, ez volt a... Melyik craft volt ez? Nem tudom. Várjál, mindjárt megnézem. Ez a bocsáss meg craft. Ez a... MFR craft, ahol szabad az önkény, uralmi jelkép, gyakorlatilag design, építészet nulla, tehát borzalmas volt. Mindent elérsz a warpokról, az adminok káromkodnak, viszont találunk egy nagyon jó plugint, ami így kiírja a nevet, nem tudom melyik plugin, ez majd utána járunk. Leírhatnátok kommentbe. De a komment, aki tudja melyik plugin, írja le a kommentbe és kap egy puszit a fejére, hogy idézem az előző kis adminunkat. Szóval ez egy borzalmas szerve, gyerekek. Ez az ilyen szerver az, amin az ember nem szívesen játszik egyszerűen, mert nem érzi jól magát. És ez, hogy horogkeresztek, és hogy történelmet mindenki takargat, és stb. Dumával, ez no comment. De most tehát így az admin kollégáról, tehát így ez amiket itt beírogatott.
ezt ugye a tulajúrnak szeretném úgy kedvesen és előnyére váljék jó tanácsom, hogy ez így nem működik. Ez így nem fog hosszú távon életképes lenni így ez a szerver. Főleg, ha így baszogatják a játékosokat. És ha miért baszogatta a player az admint, ne csodálkozzon. Én is azt tettem volna. Tippeljünk, hány éves lehet az admin, aki az fönnmod a szerveren? Hát jó, biztos, hogy 12. Se. Hát én is a 12-re tippelek, de max 12, tehát... És ezzel elnézést a többi 12 évestől, nem szeretnénk mindegyiket leírni. Így van. Nem a 12 évesekkel van bajunk, hanem az ilyen 12 igen. Évesekkel. Én, Gabikám, nagyon szépen megköszönöm neked, hogy itt voltál velem, és felvettük ezt a videót. Hát, ezután... Majd meglátjuk, mi lesz ebből. Ja. Na, jó van. Akkor nagyon szépen köszönjük a figyelmeteket. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és nem kell megsértődni, inkább okolni belőle, illetve iratkozzatok fel a csatornámra. Nagyon szépen köszönöm. Sziasztok! Hello! Komolyak vagyunk. Igen. Üdvözlök mindenkit, sziasztok, én Csabinyó vagyok, és itt van velem Luppan, csak elrögi az egészet, és leköp, bazd meg. Ennyi. Üdvözlök mindenkit. Hallod? Szedd már össze. Na. Ez így nem lesz jó. Ne szülje! Hát ez szülje! Csabi, vagy ez volt? Mi? De mi röhögsz egyébként? Köszönjük már! Hát én kezdeném, de hát... Na, tök komolyan. Üdvözlök! Na. Üdvözöljed már őket. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Mehet tovább.